Mint minden embernek, a gyerekeknek is vannak álmaik és vágyaik. Ezek az álmok és a vágyak, ezek legbelül fogalmazódnak meg. Nem mindig kerül felszínre, és nem mindig időben kerül felszínre ez a vágy vagy az álom. Úgy gondolom, hogy a társadalmunk egy kicsit elsieti, amikor az embereknél azt szeretné elérni, hogy fogalmazzák meg a vágyaikat és az álmokat, és hozzanak egy döntést, hogy az életben melyik irányba mennek. A gyerekek még szabadon játszanak ezzel a vággyal, és szabadon ki tudják fejezni ezt. I remember tears streaming down your face when I said I'll never let you go. When all the shadows almost killed your light. I remember you said don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down, you'll be alright, no one can hurt you now, come morning light, you and I be safe and sound. Az álmokat nem úgy kell érteni, ahogy megfogalmazzák az emberek. Az álmok azok egy n-dimenziós mezőből kerülnek egy primitív környezetbe, a társadalmunkba, az elvárások közé. Így a társadalmunkban, az elvárásokban az álmokat megfogalmazzuk úgy, hogy énekes akarok lenni, gazdag akarok lenni, üzletember akarok lenni, orvos akarok lenni. Talán az egyik álmom az, hogy az lehetek, aki szerettem volna lenni. Gyerekkoromban én sportoló szerettem volna lenni. Először is nagy focista, az nem vált valóra, de az én sportolóság vagy valóra vált, mert világon sportoló lettem. Gyermekorvos szeretnék lenni, legyen sikeres munkájam majd, és egy normális családom. Legyen sok gyerekem, 2-3 gyerekem, legyen egy férjem, aki nagyon szeret, és nincs otthon mondjuk sok vita, meg veszekedés. A megfogalmazások mögött mindig van egy ember, és ez az ember sokkal komplexebb, mint a társadalmi megfogalmazások. Aki gyerekorvos akar lenni, nem gyerekorvos akar lenni, hanem szeretne segíteni a gyerekeken, szeretne segíteni az embereken, szeretne mosolygós arcokat látni, szeretne az egészséggel foglalkozni, és megfogalmazódik egyáltalán az, hogy mi az ő teljes érdeklődési köre. Sokkal komplexebbek ezek az álmok, mint ahogy megfogalmazzák a gyerekek. Sokkal többet látok abban, amiket elmondtak, vagy olyanok is voltak, akik nem mondták el az álmaikat, de látszik a szemükön, hogy vannak álmok, és vannak olyan események, bennük zajlanak olyan események, amelyekben ők megtalálnák azt a jövőképet, amit el szeretnének élni, de nem tudják megfogalmazni így nekünk, ahogy megkérdezzük. Az én legnagyobb álmom, hogy modell legyek. Nagyon szeretem, ha a kamerában engemet figyelnek. Ahogy megszületik egy ember, álmai vannak. Az ébrenléti álmok, az álmodozások, vagy a vágyakozások, vagy a tervkészítése szintén gyerekkorban elkezdődik, csak játékos formában. Nagyon fontos, hogy meghagyjuk ezeket a játékos formákat, tehát gyerekkorban kell elkezdeni már álmodozni, és akár tudatosan is álmodozni, és nem szabad elfelejteni a játékos oldalát ezeknek az álmoknak. A felnőtteket arra kell tanítani, hogy játékosan éljék meg az álmokat, és vigyék tovább az ébrenlétükben. A gyerekeket viszont nem kell megtanítani semmire. A gyerekek természetes módon álmodnak, alvás közben is, és ébrenlétben is természetes módon vágyakoznak. Jól csinálják azt, amit csinálnak, ebben kell őket megerősíteni. Ebben kell megerősíteni úgy, hogy elegendőt tudjanak aludni, és akkor, amikor ébren vannak, akkor csinálhassák azt, amihez kedvük van, tehát amit szeretnek csinálni. Ez nem azt jelenti, hogy túlzásba visznek valamit, hanem ha amíg szeretik csinálni és kedvük van hozzá, hadd csinálják. És így fog kialakulni egy egészséges felnőtt. Mikor leültem a székbe, és így hátradőltem, és így kaptam egy plédát, hát teljesen olyan érzésem volt, mint hogyha az ágyamba feküdnék. És így elindították azt a filmet. Mi ez a DRC, ez igazából egy nagyon érdekes kis film, ami nagyon sokat segít abban, hogy az ember kikapcsolja a hétköznapokat, hogy egy picit lekapcsolja magát arról a központi, állandóan cselekvő jelenkorról, és egy picit átmenjen abba, hogy ne csak tegyünk, hanem legyünk is. A Mentsd meg a gyermeket kampány arról szól, hogy a gyerekek még formálhatóak olyan módon, hogy meghagyjuk nekik a természetességet. Mi felnőttek már nem vagyunk természetesek. Ahhoz viszont, hogy más társadalmat építsünk, és ezt most mi építjük, mert mi vagyunk a
tényleges, tevőleges emberek. Mi már nem tudunk a saját gondolatainkon kívüli építményeket fölállítani, a gyerekek viszont még szabad fantáziával tudnak építeni. Tehát ha most a gyerekekre odafigyelünk azzal, hogy mi tanulunk és megértjük a gyerekeket, és megadjuk a gyerekeknek a szabadságot, akkor ők szabad felnőttként élhetnek úgy, hogy szabad fantáziával a felnőtt korukban olyan társadalmat építenek, ami a természetességhez áll majd közel. A Mentsd meg a gyermeket kampány arról szól, hogy a felnőtteknek most kell tanulniuk, hogy a gyerekeket ne neveljék, hanem hagyják természetesen felnőni, adjanak át plusz tudást, plusz gondolatokat, de ezt szabadon hagy használhassák föl. Nagyon jó gyógymasször szeretnék lenni, és gyerekekkel foglalkozni. Másik álmom az, hogy normális családom legyen, mint hogy normális férjem, gyerekeim, és hogy biztonságos körülményeket tudjak nekik teljesíteni, és ne úgy nőjenek fel, ahogy én. Nagyon sokat kell tanulni, mert avval ér el az ember egy csomó mindent, és avval fog egyre feljebb kerülni, szerintem. És sok olyan embert kell kérdezni, ami már élet felén átment, és ő tudna ilyenekről mesélni. Minden ilyen alkalom, amikor gyerekekkel foglalkozunk, egy olyan tapasztalatot ad, hogy az oktatást meg kell változtatni, nem oktatássá, hanem egy olyan tanulmányi folyamattá, ahol a minőséget lehet átadni a gyerekeknek. Nem konkrét információt kell mondani nekik, mert nem érdekli őket, sem a matek, sem a földrajz. Akit érdekel, úgyis magába fogja szívni. Hanem át kell adni azt a minőséget, ami mentes mindenféle ideológiától, mindenféle morális kérdésektől, tehát olyan általunk tákolt információhalmaztól, ami őket leterheli. Tehát arra kell koncentrálnunk egy ilyen alkalom után, hogy megtartsuk azt a tapasztalatot, hogy a gyerekek, ha érdekli őket valami, akkor 100%-osan bele tudnak merülni abba a tananyagba, és elsajátítják pillanatok alatt. Ha nem érdekli őket, akkor csak megerőszakoljuk őket. Ezért olyan oktatási rendszert kell fölépíteni, ami az érdeklődésre fog támaszkodni, és az emberi minőség átadására. Például arra, hogy minél jobban tudjon tanulni, és nem arra, hogy minél többet megtanuljon és vissza tudjon mondani. Ezt az állapotot tudnám leírni, amikor az ember egy picikét szembefordul magával, kicsit analizál, kicsit betekint a saját tényébe. Tehát egy nagyon érdekes állapot, az emberi testnek a fejlesztése, a gondolkodásmód fejlesztése és a tudatosság az egy kulcs szó. És azt gondolom, hogy az embernek szüksége van arra, hogy ismerje a saját testét, és ismerje minden egyes szituációban, akár az alvás közbeni szituációban is, akár tudja befolyásolni az álmait is. Tehát ez egy nagyon érdekes és nagyon kellemes állapot, és ez az a pillanat, illetve az az időszak, amikor az ember saját magával van. És egyébként nem rossz az embernek néha magával is lennie, és nem mindig a környezetnek megfelelnie, és azt gondolom, hogy ebből tud az ember építkezni, és ekkor tudok akkor megint adni másoknak, ha egy picit visszatöltöm azt a sok-sok energiát, amit adok másoknak. Érdemes mindenképpen mindenkinek kipróbálni. A DRC-t először a gyerekek úgy fogadták, hogy nem értik, hogy mi ez a VR szemüveg. Persze hallottak a VR szemüvegről, de közelről nem láttak, mit fognak látni benne. Majd későbbiekben egyszerűen mint egy bomba robban bennük, hogy ez egy érdekes dolog, és ki akarják próbálni. Hát szerintem nagyon jó volt. Nagyon szívesen DRC-znék. Nem csak itt próbáltuk ki gyerekekkel a DRC-t, hanem a szolgáltatási körülmények között is voltak tesztek, illetve voltak olyan szülők, akik beíratták a gyerekeket DRC-re, és hihetetlen jó a fogadtatás náluk. Egészen másképp működik, mint a felnőtteknél. Valakit ott hagyunk és 2 órát alszik, mert arra van szüksége. Utána viszont az iskolában megszűnik az agresszió benne, megszűnik az a viselkedés, amit a magatartás jegyekben akarnak majd mutatni a szülőnek, hogy mi nem stimmel. Tehát akár ebben a környezetben, akár a szolgáltatási környezetben a DRC a gyerekekhez nagyon közel álló oktatási rendszer, oktatási folyamat, tanulmányi folyamat. Bárki megfogalmazza az álmát, csak úgy tudja megfogalmazni, hogyha egy aktuális eseményhez, vagy egy élő személyhez, vagy tárgyhoz köti ezt az álmot.
A gyerekek is akkor, amikor terveznek, hogy mik szeretnének lenni, akkor példaképeket keresnek. Ezek a példaképek nagyon fontosak. Attila és Feri olyan példakép, ami közel áll a gyerekek életéhez. A gyerekek szeretnek mozogni, szeretnek küzdeni, elérni célokat, és ők, mint élsportolók, olyan emberek, akik tanítják egyébként a gyerekeket sportolni, ezért nagyon jó példaképek lehetnek. Feri már régebben is járt a DRC-ben, tehát sok eredménye van és van tapasztalata, tehát ezt át tudja adni a gyerekeknek. Attila most kezdte, most próbálta ki először, és biztos vagyok benne, hogy nagyon könnyen meg fogják tudni értetni magukat a gyerekekkel. Én nagyon fontosnak tartom, hogy ilyen személyek találkozzanak gyerekekkel és beszélgessenek a gyerekekkel, hogy honnan, hova el lehet jutni, mit lehet elérni az életben. Nagyon jó volt ez a mai nap, és nekem azt tetszett a legjobban, amikor közösen összeültünk a nappaliban, és az álmainkról beszélgettünk, és nekem mindig is a sport volt, és lesz is, és hát én nagyon köszönöm szépen, hogy ezt megerősítettétek bennem, hogy küzdeni kell, és nem szabad feladni. Az én álmom nem csak ebben a kampányban, a Mentsd meg a gyermeket kampányban valósul meg, hanem nagyon sok projektet elindítottam, valamelyek már régen futnak és nem annyira publikusak, ezt most publikus szintre emelem. Már említettem, hogy 20 évvel ezelőtt a Foti Gyermekvárosban már jelen voltunk, és utána én nagyon sok osztályfőnöki órát tartottam általános iskolákban, középiskolákban, ahol arról beszéltem, hogy az embereknek szabadon kell élniük ahhoz, hogy igazán boldog életet élhessenek. És ezt a szabadságot el lehet érni úgy, hogy másokat nem korlátoznak a szabadságban. És ez nagyon fontos, hogy a szabadságot nem mások korlátozásán keresztül érjük el, hanem mások szabadságának a megadásán keresztül valósítsuk meg azt, hogy mi boldogan élünk. Az én álmom az, hogy a társadalom egy olyan intelligens emberiségre épüljön, amely képes leküzdeni azokat az akadályokat, amelyeket elénk tár a pénz, az anyagi valóság, vagy bármilyen egészségügyi probléma. Ezek leküzdhetőek, ezek megtanulhatóak, hogy hogyan kezeljük ezeket a problémákat. Megtanulható, hogy ne a társadalom pillére legyen ez a néhány dolog, hanem maga a szabadságérzés, a boldogságérzés legyen az, ami hajtja az emberiséget, és ez fejleszti tovább az embereket. Jó volt, hogy megkérdezték, hogy mindenkitől, hogy mi az álma, mert nem sokszor szokott elhangzani ilyen kérdés. Úgyhogy ez jó volt, de ez az egész nap ez nagyon tetszett.